Dubajban a Business Bay az egyik olyan üzleti zóna, ahol rengeteg felhőkarcoló és toronyépület található. Egyik kedves projektem, ahol az alsó 4 szintet egy bevásárlóközpontként alakítottuk ki, fölötte villaépületek vannak, 6-8 emelet magasságig terjed, és utána pedig 40-50 emeletes toronyházakat terveztünk. Az itt látható projektben 12 külön toronyépület van, és 12 egymás melletti fehér, szürke és kék ilyen kubus jellegű kockát találtunk ki, mint térképzés. Nem akartuk ezt a monoton, függőleges síkot tartani, hanem egy megtört játékos legószerű ötletem volt. Ez egyike az első projekteknek. Amikor ezt a projektet elkezdtük, akkor még szinte semmi nem volt a Burj Khalifa környékén, sőt a Business Bay is egy olyan kezdődő ingatlanfejlesztési kerület volt, ahol csak üzleti negyedek és lakóépületek kerültek megépítésre. Békés Csabán születtem, és aztán Budapesten jártam iskolába. Mindig is építész szerettem volna lenni, és amikor összeházasodtam a gyermekem édesapjával, akkor jártam először Dubajban, egy dél-kelet-ázsiai út kapcsán, ahol beleszerettem az emírségek egzotikus csodájába, mint építész, hiszen előtte mindig is Amerikában szerettem volna élni és dolgozni, viszont Dubaj sokkal jobban a szívemhez kötődött. Ezután pályáztam egy álláshirdetésre, rögtön rákerestem, 1000 lehetőség volt, és egy hónapon belül megkaptam az állást, akkor Abu Dhabiba érkeztem 2005 márciusában. Nagymamám a tervezőhivatalban dolgozott, így kiskoromtól kezdve a rajzokon nőttem föl. Középiskolában is művészeti iskolába jártam, és ezt követően pedig a MOMÉN, akkori nevén Iparművészeti Egyetemen végeztem építészként. Nagypapám, dédpapám, nagymamám, édesanyám művészettörténetet és rajzot tanított, és művészként dolgozott. A rajzolásból indult az építészethez való kapcsolatom. Nagyon sok festőművészeti technikát, nagyon sok grafikai, tehát a rajzművészethez kapcsolódó térképzési feladatot és stílust és technikát megtanultam, meg a szobrászkodástól a tűzománcig mindent. És akkor éreztem, hogy az alkalmazott művészet az számomra sokkal inkább használható a világban. Számomra mindig a legfontosabb az volt, hogy a rajzos tudásomat, tehetségemet és tanult technikákat egy olyan tudássá transformáljam, ami szerintem az építészetben összpontosul. Itt vagyunk Abu Dhabiban, Emírségek fővárosában, és itt kezdődött a karrierem. Nagyon sok koncepciótervezési versenyt nyertünk meg, ezek közül az egyik a mögöttem lévő Abu Dhabi Islamic Banknek a központi headquartere. 2004-ben végeztem az Iparművészeti Egyetemen, és 2005 márciusától már Abu Dhabiban kaptam állást. A W.S. Atkins nevű cégnél kaptam vezető tervezői állást. Ez azért is volt megalapozott, mert érettségi után már Magyarországon volt egy belsőépítészeti tervező és kivitelező cégem. Párhuzamosan dolgoztam és egyetemre jártam. Ez volt az első 10 éves karrierem, és 2004-ben a diplomámat, amikor megszereztem, utána, mint friss építész diplomával, viszont 10 éves projektmenedzser, belső építész, bútortervező, ügyvezető igazgató portfóliómmal ez a nemzetközi cég boldogan vezető pozíciót adott nekem. Náluk voltam 1 évig, utána egy másik brit cégnél 1 évig, és 2 év elteltével az Abu Dhabi uralkodó családhoz közeli emírségi partner felajánlotta nekem egy pályázat kapcsán, hogy üzletet, vagyis hogy céget nyit velem, úgyhogy egy saját tervezőirodánk lett 2007 nyarán, és utána pedig a Mr. Rashiddal egy gyümölcsöző kapcsolat indult el 2007-től, mint saját cégtulajdonosként, és ő nagyon sok helyre bevitt, ő mint üzlettársként rengeteg kaput megnyitott nekem. Mindig is hittem abban, hogy a magyar emberek fergeteges kreatívak, mindig nagyon-nagyon sok magyar alkalmazottam volt. Abu Dhabiban az egyik leghíresebb stadion előtt állunk. Itt a saroktelkek újrahasznosítása volt a feladat, az egyik helyre egy kórházat építettünk, a másik oldalon pedig egy apartmanházat. Nekem tetszik az a sokszínűség, ahol szó szerint a népek olvasztatégejeként élünk, rengeteg tudású, kultúrájú, tapasztalatú csapattaggal, kollégával, klienssel találkozunk, és velük kell megoldani A-tól Z-ig a projekteket. 2005-ben egy egészen más emírség volt a maihoz képest. Először is Abu Dhabi a
konzervatívabb, és a pénz is ott van, tehát a tartalom és a tudás és a klasszikus értelemben vett tartás, az talán, hogyha így nem túlzok, akkor inkább ott van. Pont ettől az óriási mélyvíz volt egy nyugati európai kultúrából érkező fiatal diplomás hölgynek, viszont segített a tudatos, alázatos hozzáállás. Volt sok nehéz pillanat, igen, így visszagondolok, pár dolog eszembe jut, de mindig hajtott az a vágy, hogy ez az alkotói csoda, hogy meg tudom valósítani az álmaimat, és tökéletesen tudok szinte bármit, hiszen itt telek és költségvetés adott tehetségeket, akiket szerettem volna, mindenkit fel tudtam venni, és rengeteg típusú, széles látókörű és széles tudású szakmabéli van a csapatomban, és volt a kezdettől fogva. Úgyhogy ez szó szerint mai napig az álomvilág számomra, és imádok itt élni. Egy megfelelő üzleti öltözet, az mindig segített bármilyen szituációban. És aztán természetesen rengeteg olyan helyzet volt, hogy egy-egy projekten való bemutatkozás után meghívtak a családi körbe, ez azt jelenti, hogy az uralkodó család és a helyi méltóságok családjaiba, ahol természetesen szintén a tradicionális különbségek, hogy a női váró és a női csodálatos étkező és a férfi zóna között nagy különbség van, külön bejárattal, külön zónában, és én, mint üzletasszony, és az üzlettársamnak a partnere, üzlettársa, én bemehettem mindkét helyre, hiszen üzletasszonyként, férfiként viselkedtem az ő értelmezésükben. Nőként viszont a családanyák és a gyerekek közé is bemehettem, úgyhogy azt gondolom, hogy magyar, európai üzletasszonyként mindkét lehetőség megnyílik nekünk, nőként is és üzletemberként is. Egyik legizgalmasabb munkám Abu Dhabiban az az irodaház sorozat, ahol a vízesést akartuk szimbolizálni. Konkrétan kocka és négyzetes oszlop sorozatot raktunk egymás mellé, ezáltal egy dinamikát adva az egész tömegnek, és így egy izgalmas szoborszerű építmény alakult ki. 13 és fél évet éltünk Abu Dhabiban, utána 6 évet Magyarországon, és egy éve költöztünk vissza tavaly nyáron Dubajba most a lányom oktatása miatt. 18 októberében költöztünk Budapestre, akkor kaptam a külügyminisztériumnak dolgozó privát cégtől egy olyan igazgatói pozíciót, ahol 10 országban a nagykövetségeket építettük, terveztük, projekteket menedzseltünk, külügyi szolgálati útlevél járt ehhez, és egy abszolút éjjel-nappali, csodálatos nemzetközi munkafolyamat, úgyhogy ez volt az a kihívás, ami hazavitt Magyarországra. Hiányzott már Magyarország, honvágyam volt, és a család azért az nagyon fontos erő a mi családunkban. Úgyhogy nagyon boldogan otthon éltünk 5 és fél évet. Kezdetektől fogva az az izgalmas, hogy éjjel-nappal lehet dolgozni, és a palotaépületektől kezdve a bevásárlóközpontokon át toronyházakig, iskolaépületektől kórházakig mindent terveztünk. Mindig egy csapatmunka, mindig brilliáns minőségű és sokszínű tudású munkatársakat koordinálva egyfajta karmesterként irányítom a tervezést. A koncepciókat én találom ki, de a kezdettől fogva bevonva a szakági tervezőket. Dubai Sport Cityben vagyunk, Dubaj városának, ez egy sporttal foglalkozó és sportra fókuszáló létesítményeinek a komplexuma, és az egyik kedvenc épületem a Diamond Sport City épület, ahol a 14 emeletből az épület sarkaiban olyan formát találtam ki, hogy a gyémánthoz hasonlóan a sarkokat megbontottuk, kicsit megvágtuk, és a belső tér kihasználásában is a földszint és az első emeleteknek egy másfajta struktúrát adtunk, pont azért, hogy eltérjünk attól, hogy egy négyzetes oszlop vagy egy téglatest formájú maximális beépítettséget kapjunk. Az épület medence részénél vagyunk, és mindig úgy találjuk ki az apartmanházaknál a funkciósorozatot, hogy legyen vagy a tetőtérben, vagy pedig az első és a második szinten egy olyan wellness-fitness zóna, ahol nem csak a medence van, hanem van egy gym és egy hozzátartozó mindenféle rekreációs környezet. A korábbi ingatlanfejlesztéseknél mindig minden kocka volt, hiszen a megtérülési mutatók alapján, hogyha egy négyzetes oszlopot veszünk, sokkal több az eladható felület az ingatlanfejlesztő részére.
Viszont nekünk, mint építészeknek mindig valami szobrot kell alkotnunk, hogy ikonikus lehessen az az épület, és amúgy a eladhatósága is ezzel növelhető. Erre az évek folyamán rájöttek az ingatlanfejlesztők is, úgyhogy rengeteg olyan ikonikus épületet látunk, ahol szó szerint szoborrá válik az épület. Erre törekedtem én ennek az épületnek a tervezésekor, és amikor a diákjaimat, vagy a fiatal tanítványaimat, munkatársaimat tanítom, akkor mindig arra ösztönzöm őket, hogy olyan fajta dolgot találjanak ki, amely a saját alkotói kreativitásukból jön, ne pedig másoljanak a világ csodáiból. Óriási büszkeség, hogy a 156 projektünkből eddig több mint a 80%-a megvalósult, és jó pár még kivitelezés alatt van. Nagyon büszke vagyok arra, hogy magyar vagyok, és látom, hogy mennyire tehetségesek a magyar építészek és tervezők. Támogatom őket, a fiataloknak rajzversenyt szerveztünk a tavalyi év folyamán, és ezt folytatjuk tovább, valamint nagyon sok magyar tehetséges alkalmazottam, csapattagom van a tanítás mellett. Emellett, amikor a kislányom kicsi volt, akkor Abu Dhabiban volt egy magyar iskola, úgyhogy tanítottuk a gyerekeket magyarul olvasni, írni, és az összes magyar tudományt, amit beléjük lehet nevelni, így az angol oktatás mellett, azt próbáltuk megadni nekik, hogy igazi büszke magyarok maradjanak a világban.